A mai nap a lábunkról, egészen pontosan a térdünkről fogunk beszélgetni. A síelésben, de gyakorlatilag minden sportban a láb, az alsó végtag nagyon fontos, hiszen ez viseli el a testsúlyunkat, ez kapja a terheléseket. A láb az, ami a stabilitást biztosítja, és ugyanakkor pontosan ezért a láb rengeteg olyan veszélynek van kitéve, amelyik esetleg károsíthatja, vagy kérdés az, hogy muszáj-e, hogy károsítsa. A síelésnek az a híre, hogy a térd szempontjából nagyon veszélyes. Tény, hogy valamennyiünknek van olyan ismerőse, akinek már volt térdszalagszakadása. Én nekem tanítványként nagyon sokan jönnek vissza, úgyhogy ezzel foglalkozni kell, hiszen akinek volt a térdével probléma, azt egy picit más felfogás vagy más szemlélettel kell esetleg tanítani. És ez valóban egy gyakori dolog, beleértve saját magamat is, mert nekem is volt már térdszalagszakadásom mind a kettő térdemben. Nem véletlenül fordultam ebbe az irányba, és kezdtem el azon gondolkodni, hogy mennyire kötelező része a síelésnek az, hogy el kell fogadnunk, hogy ebben megsérülhetünk. A gyerek futkározik az udvaron, akkor eltörhet a keze. Síelek, akkor megsérülhetek. Ha nem így lenne, akkor otthon kellene ülni a televízió előtt, amelyik egyébként egy centivel sem egészségesebb dolog. Tehát akkor már maradjunk abban, hogy vállalunk egy pici kockázatot, de kérdés, hogy ez a kockázat, ez feltétlenül akkora, amekkorát gondolunk, lehet-e ezen csökkenteni, lehet ezen a kockázaton változtatni. A térd tulajdonképpen olyan, mint bárminek a lába, asztalláb, székláb és a többi, ami egyébként nagyon egyszerű lenne, fölülről megkapja a súlyt, ami az asztalon van, ahogy ülünk a széken, alul támaszkodik a földön, és a kettő között pedig ez az oszlop, ez a rúd tartja a súlyunkat. És ez ilyen egyszerű lenne, akkor, ha nem lenne tele mindenféle ízületekkel, izmokkal és egyébben, és még mindig nem lenne gond, hogyha csak pontosan fölülről kapná az erőket, mert akkor ugyanilyen stabilan állna. Csak hogy egy picit is minimálisan oldalról érkezik az erő, nem pont felülről, abban a pillanatban meg tud bicsaklani a lábunk a térdizületnél. Térdizület és az alsó végtagunk abban más ettől a kis játéktól, amit kölcsönkértem, hogy a térdünk az csak előre-hátra szeretne mozogni, ez az izület, ez a játék, ez tud mindenféle irányban bocsánat, a combcsontot nem akartam eltörni, tehát ez a játék, ez mindenféle irányba tud mozogni, a térd az meg csak előre-hátra szeretne. Miért szeretne előre-hátra mozogni a térd? Azért, mert olyan a felszíne, tehát nem gömb alakú az izület, hanem egy ilyen hordó jellegű, vagy kettős hordó, másrészt pedig vannak benne szalagok. És ezek a szalagok, ezek megtartják ezt az egytengelyű mozgást. Amikor sérülés történik, akkor tulajdonképpen az történik, hogy oldalirányba szeretné valami erő elnyomni a térdünket, és a szalagok már nem elég erősek ahhoz, hogy ezt megtartsák. Az egész alsó végtag kialakítása ennél jóval bonyolultabb. Nem csak előre-hátra képes mozogni, hanem csavarodásokra is képes, és ezért olyan dolgok tudnak vele történni, hogyha például, mi a síelésről beszélek, a síelésben szeretném élére állítani a sílécet, és ezért lenyomom a nagylábujjamat, vagy megnyomom a sínek a belső élét, megcsavarodik ugye a boka rész, a láb, és az egyből az alszáron keresztül csavarja a térdet is, a térdem be fog x-elni, és már feszítem a szalagokat. Ráadásul ez a csavarodás, ez föl fog menni egy csípőig, el fog fordulni a csípőm, és ott a farizomnál is változások lesznek, tehát ez mind-mind olyan dolog, amelyik valamilyen értelemben terhelést, feszültséget tud jelenteni a térdre nézve. Ezek nem biztos, hogy sérülésekben fognak jelentkezni, jelentkezhetnek kopásokban is, de amíg az ember 30-40 éves, nem gondol ezekre, mert nem jelenik meg olyan erővel, vagy olyan fájdalommal, bár én egyébként ismerek olyanokat, akik már 20 éves korukban is megjelennek a térdfájdalmak, kopások. A 60-70 éves korunk körül jelenik meg a térdkopása, nagyon fájdalmas, csökkent mozgással, életminőség romlással, hogy ezek a fájdalmak, ezek egyébként 20-30, sőt 10 éves korban előzhetők meg, ha megtanuljuk jól használni a térdünket, jól használni a lábunkat, mert ugye a probléma ott van, hogy ülünk egész nap, nem tudjuk, nem tanuljuk meg gyerekkorban, hogyan kell használni a lábat, és amikor viszont elkezdjük használni, akkor meg nem jól használjuk. Erre sajnos, vagy nem sajnos, szerintem szerencsére időt érdemes szánni, egy kis mozgással, edzéssel lehet ezeket a dolgokat fejleszgetni. Röviden tehát így néz ki a láb és a tér problémája, de később visszatérünk még más szempontokból rá, a következő részben pedig elkezdünk keresni apróbb megoldásokat, aztán majd áttérünk a gyakorlatra is. A viszontlátásra!